használóközpontú gondolkodás ott kell legyen a menedzsment fejében, és az, hogy kutatni kell, meg kell kérdezni a felhasználókat, ez fog oda vezetni, hogy jó stratégiával tudnak termékeket fejleszteni, vagy a még bonyolultabb szolgáltatásokban, a még komplexebb megoldásokban menjenek át. Előkerülnek a hiányzó problémák, az igények, és olyan kommunikációs utak, amikről eddig a menedzsment nem tudott. Nagyon kell a tervező csapatnak az, hogy meglegyen rögtön a projekt elején, hogy milyen üzleti célokkal megy neki a megrendelő, és ezeket látnunk kell, mert hogy egy service design, egy product design is képviseli az üzletet a folyamat során. A kutatást is jelentősen befolyásolja, hogy mi az, amiért a felhasználók fizetnének. Product Scalers. Egy podcast a service és product design világából. Adásainkban szakértőkkel fedezzük fel, hogyan növeld digitális termékeid és vállalkozásod sikerességét. Ismerd meg a fontos trendeket, tanulj a legfontosabb eszközökről és inspirálódj itt a Product Scalers podcastben. Sziasztok, köszöntelek benneteket a Product Scalers első podcast adásában. Mielőtt elkezdenénk az adást, engedjétek meg, hogy röviden bemutatkozzam. Sáfrányos Tamás vagyok, a Scaler digitális ügynökségnek a vezetője, és itt van velem a stúdióban kolléganőm, Rapai Csáki Györgyi, aki a cégünkben, csapatunkban a marketingért és kommunikációért felel. Györgyi, hadd kérlek meg arra, hogy mondd el röviden, miről fog szólni a mai podcast adás. Köszönöm szépen, Tamás, a bemutatást, köszöntöm a hallgatókat. Abba az izgalmas vállalkozásba csaptunk bele, hogy a műsorunkban adásról adásra termékfejlesztéssel kapcsolatos témákat fogunk boncolgatni, de nem csak a dizájnról és a fejlesztésről lesz szó, hanem arról is, hogy üzleti szempontból mikre érdemes figyelni, milyen buktatók vannak, és igyekszünk majd nektek nagyon sok példát hozni, és majd vendégeinket is arra sarkalni, hogy minél több példával tegyék egy kicsit kézzelfoghatóbbá, valósághűbbé ezeket az eseteket. Az adások közben mutatunk majd néhány ábrát, ezért érdemes minket videón nézni a Spotify-on és a YouTube-on, de hogyha mondjuk vezetés közben hallgattok bennünket, az sem probléma, hiszen az adásnak a leírásában meg fogjátok találni ezeket az ábrákat, és utólag meg tudjátok nézni. Szintén itt tesszük majd közzé azt az e-mail címet, amelyen kapcsolatba tudtok lépni velünk. Szeretnénk nagyon rugalmasan kezelni a jövőben az adástematikát, ezért, hogyha bármilyen ötletetek merül föl, vagy kérdésetek, akkor bátran írjátok meg nekünk. A mai adásban a termékfejlesztés kapcsán a researchről, azaz a kutatás fontosságáról fogunk beszélni, és ebben segítségünkre lesz Bende Zsolti, service design szakértő. Köszönjük, Zsolti, hogy itt vagy a stúdióban. Vágjunk is bele. Van egy fontos kutatás, miszerint, hogyha egy alkalmazásban X funkció le van fejlesztve, annak csak a 20%-át használják a felhasználók. Ez elég rémisztő tud lenni, de sajnos hát ezek szerint ez így van. Tudnál nekünk egy kis infót, meg tanácsokat mondani, így egy kis bemelegítés gyanánt, hogy egyáltalán lehet ezen változtatni, hogyan lehet változtatni úgy, hogy az üzleti szempontokat szem előtt tartjuk? Használjuk mi a service designt a projektjeink során, de ez nem mindig volt így. Az induláskor jó néhány olyan projektünk volt, amiből aztán egy részéből projekt sem lett. Említetted ezt a 80-20-as megközelítést. Itt láttunk olyan esetet, ahol a teljes projekt megvalósítását várta el, szerette volna az ügyfél, de amikor az összes funkcióhalmazt beárasztuk és látta annak a költségét, akkor inkább úgy döntött, hogy lefújja a projektet. Úgyhogy mi ezért is szoktuk azt tanácsolni nekik, és elmondva ezt a szabályt, hogy inkább fókuszáljanak arra 20%-ra, arra jóval kevesebb funkcionalitásra, mert hogy egyébként a projekt elindulása is múlhat ezen. Van olyan projektünk, ami úgy kezdődött, hogy ne tervezzünk, hanem az volt az elképzelése a megrendelőnek, hogy már rögtön a induláskor felületeket fogunk programozni. Ehhez képest ez egy egészen más megközelítés, hogy neked mi a tapasztalatod, hogy ez a fajta intuitív fejlesztés
versus service design megközelítés, ez mennyire van jelen a magyar piacon, mennyire érettek ebbe az irányba a vállalkozások? Uh-huh. Nem minden cég áll készen arra, hogy egy service design folyamatot végigcsináljunk náluk. A szervezetnek kell egy bizonyos fokú digitális érettség, illetve az a szemlélet, ami ehhez hozzátartozik, szükséges ahhoz, hogy ezt sikerrel végigcsináljuk. Itt is elválik talán a service design és a product design. Itt is érdemes elmondani, hogy egy kisebb szettet kutatással, egyetlen termékre fókuszálva egy startuppal is nagyon szépen meg lehet csinálni. De pont, hogyha szóba jöttek, hogy a startupoknál nem mindig állnak készen ők maguk arra, hogy egy szolgáltatást nyújtsanak. Egy tipikus példát mondjuk kitalálja a product owner vagy a termékmenedzsere, hogy tegyünk bele egy chat funkciót az alkalmazásba, hogy tudjuk segíteni a felhasználóinkat abban, hogy megoldjanak gyorsan problémákat, vagy ha bármi gondjuk van, akkor tudunk nekik segíteni. De egy ügyfélszolgálat a másik oldalon nem áll készen arra, hogy ezeket lekezelje. Tehát ugye ilyen szemmel nézve egy szervezetnek készen kell állnia rá, és a service design, de egyébként a product design is stratégiai szinten meg kell jelenjen. Úgy tud megjelenni, hogy ez a design gondolkodásmód, felhasználó központú gondolkodás ott kell legyen a menedzsment fejében, és az, hogy kutatni kell, meg kell kérdezni a felhasználókat, ez fog oda vezetni, hogy jó stratégiával tudnak termékeket fejleszteni, vagy a még bonyolultabb szolgáltatásokban, vagy még komplexebb megoldásokban menjenek át. Van egy folyamatok, aminek a mentén szoktátok a service designt az ügyfeleknél elvégezni, és egy olyan ábra, ugye, amit itt kivetítve is láthatunk, ami nagyon sokszor kerül fel, ugye a falra egy ügyfélprezentáció során. Így high level esetleg el tudnád mondani, hogy nagyjából itt a service design miről szól, hol foglal helyet benne a research, miért ott, mert ugye ez a mai adásunk fő témája, illetve majd az, hogy hol csatlakozik ez az egész bele abba, hogy oké, akkor hívjuk a fejlesztőket, és kezdjenek ők is dolgozni. Igen, ez az ábra, amit minden megrendelőnek megmutatunk, legyen szó product designról vagy service designról, mert elég nagy az átfedés a kettő között, és ahogy mondtad is, minden megrendelő esetében egyedi az a folyamat, amit csinálunk. Feketével látjátok azokat a pontokat, amiket közösen csinálunk a megrendelővel, és egyébként a teljes folyamat egy nagyon erős együttműködésre épül a megrendelő oldalon delegált projektcsapattal, illetve azzal a fejlesztő csapattal, aki ezt majd meg fogja valósítani. Nagyon fontos az ő bevonásuk, és a folyamatos információ átadás, ez a service designnak az egyik alapja, a rengeteg kommunikáció és az együttműködés. Nem működne máshogy, pont azért, mert azt látjuk, hogy nem minden szervezet áll készen rá, nem minden cég áll készen rá, és egy nagyon jelentős edukációs tartalom, anyag és van ebben, és rengeteg prezentáció, számos workshop színesíti ezt a folyamatot. Tehát ez egyik nagy különbség a korábbi megközelítésekhez képest, hogy együtt dolgozunk a céggel ezen, kvázi, mint egy saját design csapatot kapna a megrendelő, amikor egy ilyen jellegű folyamatot végigcsinálunk. Ilyenkor teljes a fókusz, arra fókuszál, vagy arra figyelünk, azt tanuljuk meg, hogy az adott cég hogy működik. Service design oldalon ugye nagyon fontos az a fajta kitekintés, hogy lássuk a döntéshozóknak az igényeit, a célokat, értsük a szereplőket, és ennek megfelelően lett felépítve ez a folyamat. A Triple Diamondnak hívják, és ennek a specialitása az attól a gyémánt alakzat, hogy a gondolkodásunk önmagában, hogyan a kitekintése ennek a csapatnak, a kutatás fókusza merre felé halad. Amikor ugye kifelé halad, ez azt jelenti, hogy nagyon szélesen körbe tekintünk a piacon, a szereplőkön, a felhasználókon, és rengeteg adatot gyűjtünk be, és amikor zárul a gyémánt, az alatt azt értjük, hogy ezeket az adatokat szintetizáljuk, és információkká forgatjuk át.
olyan információk kell, amit azért a megrendelők értenek, tehát sok a technikai szakzsargon benne. Tudjuk, hogy rengeteg információt kell a fejlesztő csapatnak átadni, de ugyanakkor a cégnek, egy cég menedzsmentjének ugyanúgy kell érteni, ami ebből kiesik, ugyanis a döntéseket nekik kell meghozni egy jól előkészített anyagból. Említetted a fejlesztők bevonását, és hogy ha már fejlesztő ügynökség vagyunk, akkor erről beszéljünk egy kicsit. Itt még a kutatás fázisába szeretjük behozni a fejlesztőknek a szaktudását is, ők is vizsgálják meg az elvárt funkcióigényeket, amit itt már fel tudunk térképezni, vagy amivel esetleg az ügyfél már igénnyel fordul hozzánk, hogy innentől kezdve, bár még bőven a tervezés fázisa zajlik, vagy szakasza zajlik, bevonjuk a fejlesztőket, milyen szerepük van, milyen előnyt jelent az, hogy ők itt a service design folyamatában részt vesznek. A stakeholder workshop, vagy más nevén alapozó workshop az első pontja a fejlesztők bevonásának, vagy legalábbis azoknak a delegáltaknak, akit a fejlesztő csapat küld. Ez lehet egy product owner, lehet egy architekt fejlesztő, általában ez a páros remekül tud az alapozó workshopon információkat gyűjteni, hogy mit is szeretnénk csinálni. A stakeholder vagy alapozó workshopnak a végére azért kiderül, hogy ez egy mobil alkalmazás, egy webes alkalmazás mondjuk. Ez már ugye segít abban, hogy technológiai előkészítéseket tegyünk, kikre lesz szükség a továbbiakban. És annak megfelelően, ahogy a kutatással haladunk, és egyre több információt gyűjtöttünk be és szintetizáltunk, úgy vonjuk be őket, ahogy szükséges. Ez azt jelenti, hogyha konkrét információink vannak, hogy igen, ez a funkció már elég valószínű, hogy a felhasználóknak fog kelleni, nagy modul, beszélgessünk róla, hogy ennek a megvalósítási lehetőségei, opciói, a használt technológiák, amik szóba jöhetnek, micsodák. Ezeket a kutatás legvégén, egyébként a stratégia kialakításakor közösen tesszük meg. Számos belső workshop, egyeztetés zajlik egyébként házon belül, ugye a fejlesztői oldalon, amikor bemutatjuk, hogy hol tartunk, és hogy miket találtunk. Azért tartjuk fontosnak az információ átadásokat, mert így a fejlesztő csapat nem egy 3-4 hónap múlva találkozik a fejlesztendővel újra, hanem folyamatosan látják, hogy mi változik, vagy mi az, ami validálódott, és valóban szükség lesz rá. A fejlesztő csapat Isten igazából a koncepcióalkotási és tervezési fázisban, tehát a második gyémántnál lép be. Egy belső workshop, egy ideation workshop keretében, ahol ők nagyobb számban is megjelennek, ott van beleszólásuk abba, hogy hogyan készüljön el az a termék vagy szolgáltatás. Addig arról beszélgetünk, és arról azt kutatjuk, hogy mit csináljunk és miért, viszont a hogyanhoz nagyon is fejlesztői kompetenciák kellenek, és meg is szeretnénk hagyni ezt a szabadságot a fejlesztőknek, a megvalósításban résztvevőknek, ugye ott is ülnek azért designerek, egy ilyen csapatban, meg a termékért vagy szolgáltatásért felelős személyek, hogy meglegyen az a mozgásterük ahhoz, hogy eldöntsék, hogy hogyan valósítják meg ezeket, és rengeteg fontos információt kapnak hozzá. Ugye a kutatás megmondja, hogy kell a funkció, erre használnák ezzel a céllal, és egyébként a legutolsó, tehát a szállítási vagy megvalósítási fázisban ezt a termékcsapat maga döntheti el, természetesen már akár agilis módszertannal, tervezések során házon belül. Nekem itt még az jutott így eszembe, hogy a fejlesztő csapattól jönnek egyéb inputok visszairányba is bizonyára, hiszen előfordulhat az, hogy technikai akadálya van. Talán Tamás, nálatok volt egy ilyen, hogy nem volt jól megtervezve a fejlesztés, és egy technikai akadály később derült ki, vagy hát nem tudom ezt mondani, inkább te. Igen, így volt. Hát
A helyzet az, hogy a service design azért egy jó megközelítés, mert hogy nem csupán arra fókuszálunk, hogy mi lesz az a termék, amit a felhasználó használni fog, és nem csupán ebből a szemszögből közelítjük, hanem hogyha ez a termék integrálódik, összekapcsolódik az ügyfélnek egy más vagy több rendszerével, akkor azzal oda mindenképpen érdemes a architektet, szoftverfejlesztőt, tehát informatikai szakembert bevonni, ezt mindig meg szoktuk tenni. Itt az a helyes módszertan, hogyha ezt rájuk bízzuk, és az ő szakértelmük segít abban, hogy alakítsuk ki a folyamatot. Amikor webes vagy mobil alkalmazás fejlesztés felületével tervezésével foglalkozunk, akkor ott pedig szintén azok a fejlesztők, akiknek ez a szakterületük, ők el tudják mondani, hogy mit enged meg, vagy mit tud a jelenlegi legújabb technológia ebben, milyen lehetőséget biztosít, és akkor nyilván úgy fog elkészülni az alkalmazás, hogy amit már a legújabb technológia megenged, akkor azt már mi használni fogjuk ebben a projektben, és bizony, hogyha őket kihagyjuk, tehát hogyha úgy megy végig ez a design és tervezési folyamat, hogy szakemberek, informatikai szakemberek nincsenek benne, akkor ez okozhat akkor problémát, amikor a megvalósítás zajlik, és bizony lehet, hogy akkor derül ki, hogy egy adott funkciót nem is lehet megvalósítani. Igen, tehát ebben nagyon fontos felhangosítani annak a veszélyét, hogyha egyáltalán, hogyha kimarad a design, vagy kimarad ilyen részletességében a design, vagy pedig nem a megfelelő emberek kerülnek bevonásra, vagy csak egy kis része kerül bevonásra azoknak a szereplőknek, akiknek mind-mind ott kéne ülniük, igen, ugye az asztal körül, és igen, ugye nem mellékesen a fejlesztők, gondolom, erőforrás becslést is tudnak adni, ami által ugye a végén az árajánlat, a fejlesztésre vonatkozó árajánlat egy sokkal validabb értéket tud mutatni, ami megnyugtató ugye mind a megbízónak, mind pedig a beszállítónak. Igen. Win-win igazából. Igen, az biztos, hogy ez egy csapatmunka, tehát egy ilyen terméknek a megtervezése, és aztán megvalósítása, ez több szereplős, több résztvevős, különböző szakemberek bevonását igényli, és ezeknek egy része a mi megrendelőinknél, az ügyfeleknél lehetséges, hogy rendelkezésre áll. Gondolok itt grafikusra, designerre, termék szakemberre, úgyhogy ez egy nagyon szoros együttműködés, mert valójában mi onnantól kezdve nem két külön csapatban dolgozunk, hanem egy csapatként fogjuk ezt a terméket megvalósítani. Még mielőtt rátérnénk itt a research-re, mert ugye az a fő témánk, még itt elhangzott egy félmondatban az agilitás Zsolti szájából, hogy azért felmerülhet a kérdés, hogy fér össze az agilis módszertannal egy hosszadalmas tervezési fázis, hogy jön ez így az egészhez, és milyen előnyei vannak, hogyha a service design képbe kerül és használják. Csak egy gondolattal mennék vissza még a megvalósításhoz, hogy szerintem így jobban érthető lesz, hogy az agilitás hol kapcsolódik. A megvalósítás részvétele, vagy a megvalósítóknak a részvétele nagyon-nagyon fontos, és itt a Service Design Frameworkünkben az utolsó fekete gyémánnál látjátok azt a workshopot, amit MVP vagy szolgáltatások esetén MVS workshopnak hívunk. Itt a megvalósítóknak, fejlesztőknek szava van arról, hogy a scope-ba rakott funkcionalitás megvalósítható-e vagy sem, mennyire komplex, milyen teljesítmény, skálázhatósági kérdéseket von maga után, kell-e bevonni újabb fejlesztői erőforrást, mert olyan jellegű szolgáltatás, vagy olyan jellegű funkcióról van szó, amihez nem ért mondjuk a csapat, vagy felszedhető, és ezekről döntést kell hozzon. Kicsit megelőzvén az agilis módszertan kapcsolatát, itt már fel kell becsülniük azt, hogy mekkora gombócról van szó. Az agilis pókerhez hasonlóan egy S és XL között azt kell mondják az adott funkcióra,
hogy ennyire, vagy hogy ennyi idő megvalósítani. 1 nap, 4 nap, vagy akár 1 hónap, vagy nem is látjuk jelen állapotában, hogy milyen erőfeszítésekre van szükség, és ezzel megalapozzák azt, hogy látja a megrendelő, látja a teljes projektcsapat, hogy milyen komplex megvalósítással rendelkezik egy egyetlen funkció. Ugyanígy igaz az üzlet oldaláról, akik delegálva vannak a projektben, döntést hoznak ugyanarról a funkcióról, és a felhasználók, mire a kutatás végére érünk, már döntöttek arról, hogy az adott funkció kell-e vagy sem, és egyébként ez alapozza meg azt a MVP priorizálást, a funkcióknak a prioritásait, hogy mi az, amit érdemes beletenni egy életképes termékbe, és mi az, amit nem. Az agilitás ott kapcsolódik, miután ugye a mit és miért tök jól meghatároztuk, a hogyannál kapcsolódik, a harmadik fázisunkban a megvalósításnál, és ezen nagyon sok szakértő nagyon sokat dolgozott, hogy olyan szervezetekben, ahol az agilitás egyébként már gyökeret vert, nagyon helyesen vízesés módszertanból, ugye agilis módszertanba való transformáció szerintem sikerrel lezajlott. Már szinte minden cég hallott róla, használja ennek különböző formáit, bár mindig azt hallom, hogy hibrid agilisek vagyunk. Ennek ugye az oka, hogy még mindig nagyon sok helyen specifikációt írnak, majd agilis módszertannal fejlesztik. A service design, a product design ennek megy elébe kvázi, hogy azt a specifikációt ugyan valóban érdemes megírni, de hogyan csináljuk ilyen módszertannal, vagy úgy, hogy 2 ember összeül tulajdonképpen, és hipotézisekkel tölti tele. Az agilis módszertan ugye 1 vagy 2 hetes sprintekben dolgozva folyamatosan élesítünk valamilyen szoftvert, valamilyen szoftververziót, és ezzel biztosítjuk azt, hogy visszacsatoljuk a felhasználói igényeket, amik jönnek, az üzleti igényeket, amik jönnek, és szerintem ez egy szuper módszertan. Hogy tud ehhez egy service design vagy product design kapcsolódni? Egy service designnál azt mondanám, hogy nem szabad egy agilis módszertanba helyezni azért, mert az egy stratégiai szint kell, hogy legyen. Azaz meghatározza, hogy mit kellene fejleszteni, majd ezt bele lehet helyezni egy termékcsapat backlogjába, és ebből a backlogból egyébként egy agilis csapatba delegált UX designer, akár egy PO azokkal a kompetenciákkal fel tudja dolgozni, és bele tudja helyezni a sprintbe. És onnantól a fejlesztés maga az már vihető az agilitás módszertanával, agilis csapatokkal. Így van, tehát a backlogban jelentkezik, illetve a prioritásában is. Hát tudjuk, hogy melyiket érdemes megcsinálni, melyikkel érdemes kezdeni, és egy service designból úgy esnek ki a funkciók, hogy látjuk is, hogy komplexitásában mekkora, azaz egy 2 hetes sprintben lehet, hogy nem lehet feldolgozni, ennek megfelelően egy planningen szét kell és így elhelyezni a backlogban. Ez az operatív szint. Tehát erre mi azt mondjuk, hogy ezt egy agilis csapat szuperul meg tudja csinálni, ismerve a saját kompetenciáit, a saját képességeit, a kollégáknak a képességeit, amire tökéletes az agilis módszertan, és ezzel ők tudnak szépen dolgozni. Egy kutatás, mint olyan, nem siettethető ez a meglátása a service designereknek, de a product designereknek is meg kell hagyni az időt arra, hogy ez a kutatás végig menjen, és ez nem 2 hét. Tehát ugye itt felmerülhet az a kérdés, hogy hogyan helyezzük be a kutatásból kiesett funkcionalitást, amire szükség van egy ilyen sprintbe. Hát teljesen egyértelmű, hogy előbb kell csinálni, tehát egy vagy 2 lépéssel a kutatóknak a sprintek előtt kell járnia. Hasonlóan, amikor egy technológiai sprint készül el, az is egy előkészítő munka egy agilis módszertanban, ugyanez a helyzet. Ha új terméket vagy új szolgáltatást készítünk, akkor nyilván egy jóval hosszabb kutatási szakasz, koncepcióalkotás, validálás, és megérkezik a fejlesztendő, de amikor egy üzemelés vagy üzemeltetési szakaszban van egy termék, akkor úgy kell adagolni, vagy úgy kell időzíteni a kutatásokat, hogy legyen rá elég idő, és így ellátni a fejlesztő csapatot.
Nagyon jó, hogy így már a kutatásról bizonyos infókat de elcsepegtettél nekünk az asztalra, szóval szerintem bele is vághatunk ugye a researchnek az alaposabb kitaglalásába. Egy korábbi beszélgetésünk során úgy hivatkoztál a kutatás mint tevékenységre, hogy ez valami olyan dolog, ami 180 fokkal el tudja fordítani a hajót. Ez nekem nagyon tetszett ez a mondat, hogy ezt mondtad, és én ebbe bele is kapaszkodnék most, tehát tényleg létezik olyan, hogy mondjuk van egy igénylista, és totálisan felforgatja egy ilyen kutatás, vagy annak eredménye? Abszolút, ez a tapasztalat. Tehát, hogyha végigcsinálunk egy teljes kutatási folyamatot, amire az adott projektnek szüksége van, ez az alapozó workshopból szépen kiderül, hogy mi az a kutatás, amit itt meg kell csinálni, mivel állunk szemben, mennyi szereplője van egy adott szolgáltatásnak, akit meg kell vizsgálni azért, hogy egy minőségi szolgáltatás álljon elő, vagy egy termékről beszélünk, ahol tényleg a használhatóságra kell majd fókuszálnunk. Ez meghatározza, hogy a kutatásunk hogy néz ki, milyen eszközökkel dolgozunk. Ugye itt kvalitatív és kvantitatív eszközök egész sora áll rendelkezésre ahhoz, hogy ezeket a kutatási célokat elérjük vele. És úgy kell erre tekinteni, hogy azért tudja 180 fokkal megfordítani a hajót, mert konkrétan olyan dolgokra keresünk rá, olyan felhasználókat, végfelhasználókat, vásárlókat kérdezünk meg a problémáikról, igényeikről, ami el szokott maradni, és hipotézisre szokott épülni. Mit jelent, hogy hipotézis? Nyilván azt, hogy valaki azt gondolja, hogy ez jó lesz a felhasználóknak, vagy hogy ettől több bevétele lesz a cégünknek, de kiderül, hogy erre nincs szüksége a felhasználóknak, vagy valahol máshol egy alternatívával oldják meg jelenleg. Tehát nem annyira egyszerű bevezetni az adott termék funkcionalitásába, vagy akár egy szolgáltatást készíteni belőle, hogy ne kelljen ehhez a piacban rendesen beavatkozni olyan marketing eszközökkel például, amivel fel tudjuk hívni a figyelmet arra, hogy ez a termékszolgáltatás most már, vagy ez a funkcionalitás már itt is elérhető. Tehát itt kemény munka tud mögötte lenni ahhoz, hogy egyáltalán a felhasználók észrevegyék ezt, vagy olyan jó alternatívájának kell lenni, hogy átszokjanak erre az adott megoldásra. Miért fordul a hajó? Megkérdezzük a felhasználókat arról, hogy mit szeretnének, és hogy viselkednek, mik azok a célok, amiket mondjuk egy adott termékkel el szeretnének érni, és kiderül, hogy nem az a probléma, és nem az a cél, amire gondoltunk eredetileg. Sőt, még az is kiderülhet, hogy nem az a felhasználó, akivel eredetileg indultunk. Volt ilyen projektünk is, ahol aztán kiderült, hogy az eredetileg elképzelt, kigondolt felhasználó valójában nem lesz felhasználója az alkalmazásnak. Pedig az üzlet nagyon szeretné, igen, vagy nagyon bízik benne. Így van. Igen. Ez egy nagyon érdekes kérdés, itt ilyenekre gyakran derül fény, illetve a service design, mondjuk ki, priorizálja a célcsoportot, tehát azokat a personákat, akik ugye megszületnek a kutatás során. A tipizált felhasználókról van szó, vagy tipizált vásárlókról. Nagyon gyakori az, hogy ők teljesen máshogy néznek ki, mint ahogy az alapozó workshopon ezt a megrendelőnk gondolja, és ezt tudja elvinni olyan irányba, amitől ugye más igények, más problémák megoldását kell leszállítanunk. Azaz egy funkció, amit eddig nagyon fontosnak gondoltunk, a backlog tetejéről a legaljára kerül, vagy kikerül. És milyen eszközöket használunk ahhoz, hogy ez kiderüljön? Mondjuk egy felhasználónak a véleménye egy funkcióval kapcsolatban, hogy ő azt mennyire használná? A golden ticket, az aranyjegy, mint Willy Wonka meséjében, ugye az a mély interjú, a felhasználói mély interjú. A kutatások 90%-ában előkerül, és készültek rá, kutatókat kutattak, akik elmondták, hogy ezt az eszközt biztosan nem hagyják ki. Ez egy minőségi eszköz, és azt kell róla tudni, hogy személyes beszélgetés, kvázi egy irányított beszélgetés, de a felhasználóknak a
beszéltetése a problémáikhoz való leásás ugye a célja, és ez az az eszköz, amit minden alkalommal használunk, és ez segít abban, hogy az alapozó workshopon kialakított personáink validálásra kerüljenek. Azaz azt tudjuk mondani, hogy igen, az ott egy jó gondolat, egyébként a personához kapcsolt célok, problémák, viselkedések, meg úgy általában, ahogy ez a persona kinéz, ez valid, tehát ez azt jelenti, hogy jó lesz, és jól gondolkodott a megrendelő. Ezeknek a hitelesítése zajlik ezzel. Minden esetben, amikor a protopersonáink, akik az alapozó workshopon előkerülnek, végleges personává alakulnak, ebben jelentős szerepe van ugye ennek a felhasználói interjúnak. Egymás mellé szoktuk tenni azt a két templétet, ami ebből készül, és pirossal szoktuk kiemelni azokat a dolgokat áthúzva, amik nem igazak egy adott personára, illetve bekerülnek új dolgok, súlyosabb problémák, kritikusabb dolgok, vagy más viselkedési minták, ami alapján jobban meg tudjuk ismerni az adott personát. A célja az, hogy ezekből egyébként olyan felhasználói utakat, térképeket készítsünk, Customer Journey-nek hívják, amivel az adott felhasználót jól fel tudjuk térképezni, azaz látjuk, hogy milyen kontextusban használja ezt a megoldást, ezt a terméket, és hogy fogjuk tudni a legjobban kiszolgálni. Alapozó workshop, ezt is említetted itt ebben a fázisban. Beszéljünk erről is egy kicsit, hogy ez mit tartalmaz, meg egyáltalán mi mit csinálunk az alapozó workshop alatt. Ezt amikor indul egy projekt, ezt az ügyfeleknek is el szoktuk mondani, mindig hasznos, és aztán maga a workshop is. De hogy akkor fejtsük egy kicsit ki ennek a tartalmát. Az alapozó workshopnak az egyik rejtett célja, hogy mi tervezők megértsük, hogy mit szeretne a cég létrehozni. És lássuk, hogy néz ki egy projektcsapat. Ha szolgáltatásról van szó, vagy termékről van szó, ez az alapozó workshop időtartamában eltér, és ezt előre azért leszoktuk tisztázni. Egy termék alapozó workshopja nagyjából 2 napot vesz igénybe, azzal a céllal, hogy a legjobban feltérképezzük a terméket jövőben használó felhasználókat, és tényleg az az elsődleges fókusza. A szolgáltatásnál pedig a szereplőkre vagyunk kíváncsiak, az ökoszisztémát szeretnénk felfedezni, és ez azért is alapozó, hogy ezzel megalapozzunk a kutatás irányának, a kutatásban használt eszközöknek. Tehát egy elengedhetetlen része tulajdonképpen a service designnak, vagy a product designnak is. És hogy zajlik, ez egy döntéshozókkal és a projektbe delegált szereplőkkel egy 2 napos összeülés, ahol kikapcsoljuk a telefont, ami elég szokatlan, és hát 8-10 fő nagyjából, aki jelen van, ez egy facilitált, moderált workshop tulajdonképpen, ahol különböző gyakorlatokat hajtunk végre. A facilitálás alatt azt értjük, hogy kell, hogy valaki ezt vezesse nyilván, és hogy lássa azt, hogy milyen irányba megyünk. Nagyon sokszor alakulnak ki viták, akár a megrendelő delegáltjai között. Hát nagyon gyakori, hogy ez az a pont, ahol akár évek után először ülnek össze, és nagyjából egy moderált, egy ilyen szabadon, őszintén beszélhetnek arról, hogy mit gondolnak az adott termékről, mit szeretnének beletenni, vagy mit nem szeretnének beletenni. Úgyhogy itt kell is a facilitálás, kell a moderálás, és egy nagyon jó visszajelzés szokott lenni számunkra egy ilyen workshop végén, hogy nagyon köszönjük, hogy végre összeültettük őket, mert olyan hasznos információk esnek ki a delegáltakból, amiket nem tudtak máshol elmondani. Nagyon szeretjük, ha ott van az ügyfélszolgálat képviselője például. Ő az, akit soha senki nem hallgat meg. Mi igen, sőt, ugye tudjuk, hogy a felhasználókról közvetlen információval legtöbbször ők rendelkeznek. Az ügyfélszolgálatok telefonon beszélnek és ismerik, ha egy jelenlegi megoldásról beszélünk, annak a legkritikusabb pontjait.
Nagyon sokszor vissza is csatolják ezeket, csak zsákutcában gondolnak, és ez az a pont, ahol itt végre elmondhatják, hogy mit szeretnének máshogy látni az adott termékben. A szereplőkkel kapcsolatban, és hogyha szolgáltatásról beszélünk, multikörnyezetben, vagy nagyobb cégek esetében itt jóval nagyobb delegált gárda szokott megjelenni, és azért nem először a végfelhasználókról beszélgetünk, hogy lássuk, hogy kik nyújtják ezt a szolgáltatást, tehát először tényleg a szolgáltatás nyújtók oldalát szeretnénk megismerni, és abból építkezünk, megyünk lefelé a töltsérben tulajdonképpen, és előfordul az is, hogy a végfelhasználókról már egy külön vonalon, akár külön termék tervező csapatunk bontva dolgozza ezeket fel. Viszont nagyon fontos, hogy az a szolgáltatást nyújtók köre látszódjon. Ki az, aki ebben a projektben, ebben az esetben részt vesz, és napi munkáját adja azért, hogy ez a szolgáltatás minőségi legyen és elkészüljön időre. Aztán ki az, akik olyan partnerek, be kell őket vonni, anyagokat adnak a projekt számára, ezeket is minden esetben egy térképre felhelyezzük. És lesznek olyanok ilyen környezetben, akiket tájékoztatni kell arról, hogy mi történik, tehát hogy riportokat küldeni számukra. És ez elengedhetetlen a tervezőcsapat számára, pont azért, hogy azt a kommunikációt, együttműködést, azt le tudja, vagy el tudja végezni a tervezőcsapat. Folyamatosan riportálunk, folyamatosan bevonjuk a szükséges embereket, és ezek elég összetett, komplex folyamatok is a tervezés során, és hát hol máshol csinálnánk meg ezt, ahol az összes döntéshozó jelen van, és azt mondja, hogy igen, mi szeretnénk ezt így csinálni, és nagyon köszönjük, hogy ezt összefogjátok. Nagyon sokszor hiányzik a belső erőforrás ehhez, vagy a projektmenedzsernek, aki erre ki van jelölve, nincs meg a megfelelő jogosultsága, és ilyenkor meg tudja kapni, hogy tudja segíteni ezt a projektet. De milyen fontos amúgy, mert elképzelem azt a szituációt, hogy már megy előre a tervezés, és már belefektetett nagyon sok ember, nagyon sok munkaórát, és utána kijön az, hogy fú, hát az architektnek nem szóltunk. És hogy azért mennyire tök jogosan blokker tud lenni egy ilyen folyamatban, és ő is meg tudja forgatni a hajót, hogyha már ennél a példánál maradunk egy ilyennel, és hogyha nem úgy megy ez a folyamat, hogy oda jön valaki, és azt mondja, hogy oké, első lépés, hogy mindenkit ültessünk le egy asztalhoz, de tényleg mindenkit, ugye mindenkire gondoltatok, ugye mindenki itt van. Tehát, hogyha nincsen ez így pontosan kimondva, hogy most azért vagyunk itt, hogy mindenki itt legyen, akkor mennyire könnyen bele lehet esni abba a hibába, hogy tényleg kimarad valaki, főleg egy ilyen nagy szervezetnél, ahol minden mindennel összefügg, vagy egy szolgáltatásnál, ahol persze van a végfelhasználó felé egy felülete, mondjuk egy digitális terméknek, de van egy admin oldala. Ja, meg ott az adatbázis, meg a stb. Tehát, hogy tényleg mennyire fontos, és ezt mindenképp szerettem volna így kiemelni, hogy ez probléma lehet. Tehát, hogyha ez így elmarad, és nincs jól átgondolva, akkor ez igen nagy problémát okozhat, hogyha így jól értem. Készül egy olyan döntéshozói térkép, amit közösen készítünk a jelenlévők segítségével, és ott szokott kiesni, hát senki nem szólt a marketingnek, mondjuk ez viszonylag ritkább, ők mindig ott szoktak lenni, de az IT nem képviseli magát mondjuk a megrendelő oldalról, holott ők felelősek appikért, vagy a harmadik fél beszállítókkal való kapcsolattartásért, és nem tudják hozzátenni azt, amit kellene, amit te is mondasz, hogy ez az a pont, és ezeket előre szoktuk egyeztetni a megrendelővel, hogy szeretnénk, hogy ott legyen, meg előzetes beszélgetések természetesen zajlanak, hogy lássuk, hogy kik lehetnek azok a belsős szereplők, akikre mindenképpen szükség lesz. Lehetősége van ezen a workshopon ezeknek a belső szereplőknek felírni, vagy bemutatni a többiek számára, hogy milyen igényeik vannak, kivel kommunikálnak egy szolgáltatás nyújtása közben házon belül, és milyen problémáik vannak jelenleg. Azt a játékot szoktuk játszani sokszor, hogy megkérjük azt, hogy mondjuk egy IT is inkább üljön be egy ügyfélszolgálatos bőrébe, és az ő térképét, vagy az ő mátrixet rajzolja fel, és mutassa be. Így szokott az kijönni, hogy mondjuk egyik
osztály, egyik csoport a másik csoport munkáját mennyire ismeri, és meglepően pozitív dolgok jönnek ki belőle. Előkerülnek a hiányzó problémák, az igények, és olyan kommunikációs utak, amikről eddig a menedzsment nem tudott. Tehát előkerül, hogy te jó ég, az IT az ügyfélszolgálattal, vagy az IT közvetlenül az ügyféllel kommunikál, ezért ennek a problémának a megoldása érdekében? Igen. Hát ez egy vadhajtás, ezt rendbe kell tenni. És így konkrétan az alapozó workshopon elképesztő prioritásos dolgokra lehet lelni. Én még behoznám ide az üzleti szempontot egy alkalmazásfejlesztés, sőt egy alkalmazás megrendelése kapcsán. Ezt sokat beszéltünk róla, hogy nekünk ez egy kiemelt fontosságú rész, hogy vajon az, amire minket megkért az ügyfél, hogy tervezzünk és valósítsunk meg egy alkalmazást, az üzletileg meg fogja számára érni, illetve hogyan dönti azt el, hogy üzletileg az megéri, milyen mutatókat állít ehhez fel. Az alapozó workshop az a helyszín, ahol ezeket firtatjuk, és valamilyen KPI rendszer formájában ezeket rögzítjük is. Mi itt a bevált best practice? Képviseli magát az üzlet, gyakran vagy az értékesítés, marketing, vagy akár a menedzsment személyében. És az erre szolgáló gyakorlatunk tulajdonképpen egy feature map, illetve ez nem egy, így hívjuk, ahol a célok, a projekt célok, illetve a personák, vagy a célcsoportból származtatott szereplők metszetébe lehet funkcionális vagy képességigényeket betennie minden szereplőnek. Ezeket posztitekkel csináljuk, nem befolyásoljuk az egyes szereplőket, a jelenlévőket, hogy mit kell oda beírni, tehát bármit írhatnak, amit szeretnének az adott célcsoportnak, az adott célok mentén adni. A célokhoz mindig felkerül bevételnövelés, vagy közvetlenül, vagy közvetett módon. Tehát mindig van a Matrixban egy ilyen sor, ha nincs, akkor mi tesszük bele, vagy javasoljuk, hogy legyen benne, pont azért, hogy ne maradjon ki. Nagyon kell a tervező csapatnak az, hogy meglegyen rögtön a projekt elején, hogy milyen üzleti célokkal megy neki a megrendelő, és ezeket látnunk kell, mert hogy egy service design, de egy product design is képviseli az üzletet a folyamat során. A kutatást is jelentősen befolyásolja, hogy mi az, amiért a felhasználók fizetnének, mit csinálnak most egy alternatívával, illetve egy personálnál azt is megvizsgáljuk, hogy milyen kosárértékkel fog majd valószínűsíthetően rendelkezni, mennyit költ, és milyen gyakorisággal. Tehát ezeket nagyon erősen vizsgáljuk, és a service design egy nagy hozadéka, hogy tudja jól, hogy az üzlet mennyire fontos, de ennek ellenére a felhasználó igények egy picivel fölötte vannak. Ez jó tudni, hogy ennek a kettőnek a kölcsönhatásából jön ki az, hogy egy funkció milyen hatást fog kiváltani a cég, a projekt, szolgáltatás, termék szempontjából. És a megvalósíthatóság ugye a másik ebben a koordinátorrendszerben, amiből egyébként kijön, hogy a hatása és a komplexitásának megfelelően kell ezzel a funkcióval foglalkozni, vagy nem. Summa summarum az üzlet végig képviselve van, és olyan kompetenciák is vannak a tervező csapatban, akik ezt nem hagyják soha figyelmen kívül. Ezt nagyon fontosnak érezzük, de azt is, hogy ha egy felhasználónak nem az igényeit szolgáljuk ki, akkor teljesen mindegy, hogy olcsó lesz, amit adunk, vagy drága lesz, amit adunk, nem fogja megvenni. Tehát a szavazat a felhasználó kezében van, ez a versenyszférában egy nagyon jó lakmuszpapír értékmérő, a felhasználó kőkeményen el fogja dönteni, hogy ezt használni fogja, vagy sem. Utána jön csak az, hogy abból mi bevételt csináljunk. Közvetve vagy közvetlenül mind a kettőre figyelünk, a közvetett bevétel az ugye mondjuk egy letöltés számnövekedés, vagy egy regisztráció, ami ugye az első lépcső, ott vagyunk a felhasználó zsebében, hogyha mobil alkalmazásról beszélünk, vagy az e-mailjében landolunk,
és onnantól kezdve mehet ugye marketing és olyan értékesítési automatizmusok, amiből vásárlót tudunk belőle faragni, vagy egész egyszerűen azt mondjuk, hogy a vásárló behúzható, és azonnal bevételt termel számunkra. Forduljunk szerintem egy kicsit a felhasználók felé, ugye, ahogy már szóba hoztad ezt a témát, hogy a research-on belül mik azok a tevékenységek, amik kifejezetten a felhasználók szokásait, igényeit mérik fel, és szerintem örömmel hallanánk példákat, amiket így el tudsz mondani, hogy egy picit gyakorlatiasabb és szemléletesebb legyen ez a néhány eszköz. Készül általában egy előkutatás a felhasználók kapcsán, hogy az alapozó workshopra egyébként a facilitátor, meg itt a tervező csapat visz magával, általában kutatókat. Azért képbe legyenek, hogy mi lehet az a célcsoport, amiről beszélünk. Már csak amiatt is, hogy amikor ezek a megrendelőtől jönnek, tudjuk mondani, hogy igen, ez egy jó gondolat, sőt, ugye általában egy prezentációban azt meg is szoktuk előre mutatni, hogy desktop kutatással, tehát kifejezetten anélkül, hogy megkérdeztünk volna bárkit is, egyszer kutatásokkal, internetes böngészés során ugye megkeressük ezeket a célcsoportokat. Rendkívül jó kutatásokat, korábbi kutatásokat lehet találni, keresőszótrendeket tudunk nézni, rengeteg publikált kutatás van ezzel kapcsolatban, hogy egy célcsoport hogy viselkedik, milyen problémáik vannak, tehát ezeket mi át szoktuk nézni. És amikor a kutatásnál a felhasználók vagy a végfelhasználók megismerésére kerül sor, akkor van egy eszköztár, amiből dolgozunk, és általában a felhasználói interjúval szoktunk kezdeni. Erről volt szó egy kicsit korábban. Az egy kvalitatív eszköz, ami abban segít, hogy tényleg megértsük ezeket a problémákat, tényleg lássuk a célokat, de nem szoktuk szentírásként kezelni ennek az eredményét. Tehát nagyon fontos, hogy megyünk tovább, visszük magunkkal, validál egy csomó mindent, vagy éppen ugye segít abban, hogy ne ugorjunk be egy workshopon, vagy egy protopersonánál meghatározott problémába, de kérdőívvel minden esetben meg szoktuk erősíteni, az egy nagyon jó kiegészítő párja az interjúknak, ahol mennyiségében egy nagyobb közönséget lehet elérni, és validálni tudjuk azt, amit a felhasználó interjúk során láttunk vagy hallottunk. Ez azért fontos, mert hogyha megkérdezünk 5-6 felhasználót, általában personánként 5-6 interjút szoktunk készíteni, ezért ez elviheti a kutatást egy olyan irányba, hogyha nincs ez validálva, hogy nem jó problémára kapcsolódunk rá. Vagy nem olyan fontos problémára kapcsolódunk rá. Az interjúk során az ismétlődéseket nézzük. Tehát megjelennek bizonyos minták, hogyha tipizáltan hasonló felhasználókkal beszélgetünk, az 5.-6. beszélgetés az, amikor már ugyanazok hangoznak el. Ilyenkor szoktuk ugye az interjúzó szól, hogy jelzi a csapatnak, hogy itt a pont. Volt, hogy ez már több interjú volt. De itt a pont, amikor ismétlődnek, azaz találtunk valamit, és ezt szintetizáltan oda merjük tenni a protopersona paraméterei közé. Miért validálunk? A service design folyamatosan validál, tehát önmagát is megkérdőjelezi, annak érdekében, hogy biztos legyen, vagy nagy bizonyosság legyen abban, hogy a megfelelő célcsoportra és megfelelő problémákra szállít megoldást. És itt jön az, hogy nem hipotézisekre építkezik. A kérdőívben meg tudjuk erősíteni ezt. Klasszikus szörvikre kell gondolni, amit Google Forms-szal készítünk egyébként. Egy olyan 200-300 kitöltés a cél minden esetben, amik a felhasználói interjúból kiesett adatokra építkeznek, és el tudunk mélyülni egyébként olyan kérdésekben, amiket az interjún nem lehet megcsinálni. Igen, nem. Ezeket tipikusan nem szoktuk az interjún feltenni, de egy kérdőívben megjelennek, hogy teljesen egyértelműen el tudjuk dönteni, hogy az adott
kitöltő melyik persona, vagy melyik szegmensbe illeszkedik. A szokásaikról is rengeteg információt vagy adatot gyűjtünk, hogy milyen alternatívákat, milyen alkalmazásokat használnak. Ugye ezek nagyon izgalmas dolgok akkor, amikor majd tervezünk számukra egy alkalmazást, hogy tudjuk, hogy YouTube felhasználók, tudjuk, hogy Airbnb felhasználók, akkor pontosan tudjuk, hogy milyen navigációhoz szoktak, milyen megoldásokhoz szoktak, és ezeket fel kell térképezni a felhasználók megismerése során. Ezekre vagy az interjúk, vagy a kérdőív során mindenképpen sort kerítünk. Hát az interjú nem egy irányított valami, ott úgy beszéltetjük, hogy ő mondja el, hogy miket használ, nem kérdezzük rá, hogy ugye YouTube felhasználó vagy-e, mert akkor ugye megvezetjük őket. Az interjú egyébként egy nagyon speciális dolog, ügyesen kell csinálni, és akkor jönnek ki minőségi adatok belőle. Volt már valamilyen megdöbbentő eredmény, vagy hogy amire nagyon nem számítottatok, és akkor lementek ezek az interjúk, meg a kérdőívek, és egy ilyen érzés volt benne. Igen, a 180 fokos hajó, ugye? Az a bizonyos 180-as, igen. Hát itt tud kiderülni elsősorban, igen, hogy nem arra van szükség, amire egy alapozó workshopon mondjuk egy megrendelő elsősorban gondolt, vagy prioritással gondolt. Növekednek az apró dolgok, és összemennek a nagyobb dolgok, ezek itt elő szoktak kerülni. Volt rá példa, amikor aktív idősödők és nyugdíjasok digitalizáltságát vizsgáltuk, digitális eszköz használatukat, és erre készült egy kutatás. Ez egy tipikusan olyan kutatás volt, hogy utaztunk az országban, vidékre kimentünk és beszélgettünk. Úgy kell elképzelni, hogy itt szóba sem jöhetett az, hogy ezt egy Teams-en vagy Meets-en csinálja a csapat, mert nem lett volna életszerű. De bocsánat, itt bejelentkeztek a nénihez, vagy ezt hogy kell elképzelni, vagy ilyen művelődési ház, vagy ilyen összejövetel, vagy ez, de tényleg, hogy ez így a gyakorlatban hogyan kell elképzelni? Igen, a helyszín egyébként a művelődési ház volt. Tényleg? De ilyenkor a projektcsapat segít nekünk, tehát nyilván nekik megvan a kapcsolatuk, számukra szeretnének terméket vagy szolgáltatást készíteni, ebben szoktuk kérni a csapatnak a segítségét, mert a megrendelő segítségét. Előfordul, hogy mi toborozunk, ebben az esetben, ebben a konkrét helyzetben a csapat segített nekünk a művelődési házak vezetőivel. Egyrészt velük beszélgettünk, és ők hívtak egyébként végfelhasználót, aki ennek a projektnek a célközönsége volt. Mi derült ki? A projektcsapat látta, hogy azért használnak digitális eszközöket, de az volt a hipotézis, hogy laptopokat, amiket karácsonyra kaptak korábban ajándékba, egy desktop vagy laptop áll rendelkezésre, és a kutatások is ezt mutatták, amik 2020 előtt készültek. És ugye a Covid-nak az egyik hatása volt nagyon sok helyen egyébként ugye a digitalizáltságnak a megugrása. Hát náluk ez kiemelten előkerült, mert nagyon motiváltak voltak abban, hogy családdal történő kapcsolattartás, ugye az akkori problémáknak a megoldása miatt okos eszközöket szerezzenek be, úgyhogy azt láttuk, hogy a nagyiknak, nagypapáknak van telefonjuk, és használják is, nem félnek használni. Nagyon nem félnek használni, ez már egy másik probléma lett, ami ugye előkerült belőle, ami kiberbiztonsági jellegű, tehát hogy olyan szinten használnak és bátrak, vagy használják és bátrak lettek benne, hogy azokat emeltük ki prioritásként ezekből az interjúkból, hogy viszont erre meg kéne tanítani őket, hogy ráismerjenek egy scamre, egy spamre, tehát hogy amikor ugye valaki vissza akar érni azzal, hogy ők tudnak e-mailezni. És ahhoz képest, hogy e-mailre vagy valami nagyon alapvető kommunikációs szoftverre kellett volna őket megtanítani vagy képezni, ehhez képest ugye egy teljesen más cél és szett jött ki abból, hogy ők digitalizálnak, használnak okostelefont, és Facebookoznak, meg ugye olyan kommunikációs szoftvereket használnak már, amit az unokáik is használnak, tehát a legmodernebb chat programokkal, meg videóhívásos programokkal dolgoznak, azért, mert ott elérhető a család.
Úgyhogy ez jelentősen befolyásolta azt is, hogy mit kéne nekik fejleszteni, illetve azt is, hogy mondjuk milyen tartalommal kéne ennek a projektnek mennie. Tanulságos volt. Nagyon-nagyon sok minden elhangzott, mert szerintem hasznos dolgokkal lettünk gazdagabbak. Egy-egy ilyen útravalót meg tudnátok-e fogalmazni a hallgatóknak így szumma summarum összefoglalva? Én azt mindenképpen szeretném kihangsúlyozni, hogy amit most hallottunk service design kapcsán, és annak különösen a kutatás részére fókuszálva, hogy ez a terület mindenki számára fontos kérdés lehet, aki termékfejlesztéssel foglalkozik, vagy termékfejlesztés hozzá tartozik egy vállalaton belül. Neki mindenképpen érdemes megismerkedni a service design folyamatával, lépéseivel. Ezáltal fogja ő a szervezetet is edukálni, és ez a fajta nyitottság, hogy hogyan lehet így a modern kori megközelítéssel jó terméket tervezni és fejleszteni, ezzel elő tud készíteni ez egy jó fogadókészséget. Én azt mondanám, hogy egy hatalmas versenyelőny a cégek számára ennek a módszertannak az alkalmazása. Márkaismertséget épít az, hogy használhatóbb valami, használhatóbb megoldás. Költségcsökkentő az, hogy validáljuk és iteráljuk egy tervezés során azt, hogy mit csinálunk, több ponton is. És bár sokan azt gondolják, hogy ez sokkal költségesebb, de nem, egy olyan magas színvonalon lehet elindítani egy terméket, vagy egy szolgáltatást, amit éles körülmények között nehezebb sokkal, és sokkal több ideig tart. Köszönöm szépen az összefoglalást nektek. Hamarosan megyünk tovább a következő témával. A következő adásban továbbra is a termékfejlesztésben fogunk elmélyülni. Tartsatok velünk! Ez volt a Product Scalers Podcast. További digitális termékfejlesztéssel, service és product designnal foglalkozó tartalmakért látogass el a www.scaleragency.io/blog aloldalra, vagy kövessd be a Scalert LinkedIn-en.